Már csak pár pillanat és kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Pászkán Zsolt, a KKI szakértője. Éppen Romániába repülünk, varázsszőnyegünkön. Szép jó reggelt kívánok, jó reggelt, de mielőtt megérkeznénk Romániába, híradónkban tegnap is szerepelt, és a nemzetközi tévéállomásokon láttam, hogy azért nem olyan teljesen van lezsírozva ennek a főbírónőnek a jövője. Akkor nézzük, hogy vannak, akik ellenszurkolnak, van, akik még tüntetnek, és mi történik itt, miről van szó? Igen, ez egy nagyon bonyolult viszonyrendszer, itt már túlmutat az igazságszolgáltatáson, az ügyészségen, egyáltalán a korrupcióellenes harcon is. És sokan azt hiszik, hogy egy magyar származású hölgyről van szó. Én már öntől tudom, hogy volt neki egy magyar nevű férje. Férje, igen, tehát még azt sem tudom pontosan, hogy az illető magyar volt-e. A neve arra. A nagy neve az volt mindenképpen. Minden szerencsétlenség után, ha megnézzük a szerencsétlenül járt utasok listáját, akkor megnézzük, hogy van-e olyan nemzetiségű, aki... De néha az megtévesztő, tehát számos nem magyarul hangzó név tökéletes magyarokat rejt, tehát nem kell itt ebben a stúdióban mondanom. Úgyhogy ez gyakorlatilag a fő gond, vagy legalábbis az én és néhány fő gondja, akik próbálnak minden oldaltól viszonylagos távolságot tartani, az, hogy fennáll az a félelem, hogy a kelet és nyugat között zajló, vagy az európai politikai családok szintjén zajló politikai háború, az ugyanúgy eltorzítja majd ezt az ügyészség kérdését, ahogy eltorzult Romániában. Tehát fontos, de hogy ha egy már kicsit... ez eltorzult Romániába, és Romániában van egy olyan politikus, egy jogvégzett politikus, akivel nem igazán volt mindenki megelégedve, sőt, vannak, akik azt állítják, hogy túlkapásai is voltak. Akkor miért kell ezt még följebb tolni? Vagy csak így lehet megszabadulni tőle? Nem. Itt más a helyzet, nincsenek pontos adataink. Ha mondjuk mondok egy változatot, nem biztos, hogy ez lesz majd a végső, de fennáll az a lehetőség, hogy legalábbis az eddigi szavazásokat és kiszórásokat nézzük. Nagyon röviden összefoglalom, tehát amikor született egy ilyen döntés, hogy létrejön egy mindenek fölött álló európai ügyészség, amelyik az európai pénz egyelőre úgy tűnik, hogy az európai pénzek felhasználását fogja vizsgálni, és nemzetek fölötti ügyészségként tevékenykedik, amiben Magyarország, Lengyelország és még azt hiszem 6 ország, tehát összesen talán 8 ország nem vesz részt, akkor felmerült, akkor lehetett jelentkezni. Tehát Kövesi nem Románia jelöltje ebben a folyamatban, mindenki egyénileg indult, 20-valahány jelölt volt, ebből a beküldött iratok alapján kiválasztottak 11-et, 11-el tartottak meghallgatásokat, és annak a vége lett, hogy volt egy francia, egy német és egy román jelölt, vagy román nem, állampolgárságú jelölt. És így került. Na most fönnáll, az Európai Parlamentben tartott meghallgatások hangulata és az ott tevékenykedő politikusok és leghangosabb politikusok viselkedése, köztük Sargentini, akit jobban ismerünk már, de például a németek feltűnő távolmaradása, miközben volt egy saját nemzetiségű jelöltjük, azt mutatja számomra, hogy talán lehet egy ilyen elképzelés az eurokraták részéről, hogy ezzel a jogi eszközzel próbálnak politikai nyomást, jogi és politikai nyomást gyakorolni a kelet-közép-európai államokra. Tehát belengedték azt is, hogy a következő költségvetési évben talán csak akkor lehet majd pénzt kapni, ha valaki aláveti magát az ügyészség tevékenységének. Tehát, de ezt száfolták is később. Hát
Jó, én azt mondom, hogy ami egyszer, amire nincs biztosíték, hogy nem lehet megcsinálni, azt láthattuk, lehet. Hogy meg lehet csinálni. És amit itt elhangzott, hogy visszaélésekkel gyanúsítják, pont ebből fakad a gond. Tehát senki nem, én legalábbis az egyik fő támogatója vagyok a korrupció ellenes harcnak, tudom, hogy mennyire megmérgez egy és szétzilál egy társadalmat, elég csak Ukrajnára nézni, hogy gyakorlatilag egy széteső társadalom, és ennek fő oka a rendkívül mély korrupció, de az is rendkívül fontos, hogy az egyik, hogy is mondjam, az egyik túlkapás nem lehet más túlkapással gyógyítani. Tehát a politikusok túlkapásait nem lehet az igazságszolgáltatási rendszer túlkapásaival javítani, ugyanis... Arról nem is beszélve, hogy a politikát politikusoknak kell, és nem jogászoknak csinálni. Ilyen látható az izraeli parlamentben, a Knessetben is, hogy a törvényhozók kell, hogy törvényt hozzanak, és nem a legfelsőbb bíróság a igen, magát. És ez lépett föl Romániában. Tehát a saját igen, dolgát csinálja. Romániában is ez lépett föl, és egy kedvező megfontolásból, tehát ez, hogy a korrupció az sebezhetővé tesz államokat, olyan jogosítványokkal ruházták föl Romániát, mint egyfajta kísérleti telepet. Pontosabban Traian Băsescu elnök megszagolta, hogy ő nyugati támogatással elintézheti a politikai ellenfeleit. És már Kövesi akkori kinevezése is a jogi szempontok figyelmét... Ezt a nézőink jobban értsék, ez a fekete autó szindróma? Igen, a kamerás fekete autó, tehát a kamerák keresztüzében megjelenő fekete, tehát míg a kommunista rezsim vagy a náci rezsim szépen idejében csöndben. Szépen csöndben éjszaka jelentek meg, itt hajnalban... Tehát itt nem csak elvisznek, hanem karaktergyilkosok. Azt talán túléled, ezt meg ha túlélted, akkor is rajtad marad, túl, mert karaktergyilkosságot követnek el. És sorra kerülnek elő, nem csak felvételek, ügyészek egymást vették föl, hogy miként kell megzsarolni akár bírókat is ahhoz, hogy a neki kedvező döntések szülessenek. De ha mindezektől eltekintünk, és azt mondjuk, hogy minden jól sikerült, van egy nagyon érdekes védekezése, Laura, azt hiszem, múltkor meséltem, Laura Codruța Kövesinek a parlamentben, cáfolta, hogy 30% körüli volt 2018-ban a felmentések aránya, ami egy nagy szám lenne, ráadásul hazudott is az indokolásban, de ezen is lépjünk túl, ő azt mondta, hogy hát ők minden évben megadták, hogy mennyi a felmentések aránya, és ez 13% volt. Tehát jól értsük, a megvádolt politikus, amelyet elsősorban ők politikusokkal, magasrangú tisztségviselőkkel foglalkoztak, azoknak a 13% a bíróságon ártatlannak bizonyult. De hogy ezt még tovább árnyaljuk, két másik nagyon súlyos területekkel foglalkozó ügyészségnél, a terrorista és szervezett bűnözési ügyészségnél, illetve a katonai ügyészségnél ez a felmentési arány 2%-os. Tehát azért ezek rendkívül súlyos dolgok, pont amiről ön is beszélt, hogy a politikus az arcából él, hogy úgy vegyük. Tehát ha valakit besároznak, az esetek akkor kis vége. Százaléka, mindig előhozható. Minden érvére föl lehet majd hozni azt, hogy na te hallgass, mert te egy bűnöző vagy, vagy és voltak tragikus esetek, amikor volt olyan talán polgármester, akit le is zártak, tehát elítéltek, bezártak. Egyetlen egy szerencséje volt, hogy az Európai Jogok, Emberi Jogok Európai Bíróságán megsemmisítették eljárási hiba miatt, megsemmisítették az ítéletét. Újra zajlott az ítélet egy másik bíróságon, és a bíróság felmentette bűncselekmény hiányában. De az illető a börtönből került újra a bíróság elé. Tehát nem felülvizsgálták az ő ítéletét. Tehát ha ezt a fajta gyakorlatot át akarják emelni egyes szűklátókörű nyugati politikusok a kelet, megrendszabályozására, hát rendkívül súlyos dolgok. Én úgy érzem, hogy ebből azért mi nem kérünk. Hát én, az, akkor, én is azt mondom... valaki demokráciára áhít, akkor ez nem éppen demokratikus.
Nekem is ez a gondom, hogy legalábbis amit egy, nem érted, hogy ami erősíti ezt a gyanúmat, a maga az ügyészség 2020 vége felé fog fölállni. Miért volt annyira fontos, hogy egy elmenőben lévő parlament döntsön egy olyan ügyészségről, amelyik már az új ciklusban, egy új parlament felállása után kezdi majd meg a tevékenységet. Az a baj, hogy ön a szakértő, és én, mint műsorvezető nem igazán szoktam véleményt alkotni, de ugyanezt a kérdést föltehetem. Kedves szakértő úr, legyen szíves nekem megmondani, hogy egy elmenő parlament miért csinál ekkora felfordulást? Tehát ha elmenőbe vannak, hátra vannak a napjaik, rendezzék az aktáikat, zárják le, csináljanak egy listát, hogy mi maradt nyitva, és majd a következő parlament megfelelően a nép akaratának, összetételének, és hogy ezek még aktuális ügyek vagy nem aktuálisak, tárgyalja, újra tárgyalja. Igen, nagyon erős bennem az a vélekedés, hogy pont az volt az oka, hogy nem bíznak abban, hogy a következő parlamentben már elég súllyal fognak rendelkezni ahhoz, hogy egy ilyenfajta döntést így keresztül vigyenek, és úgy gondolták, hogy kész helyzet elé állítják majd a következő parlamentet, hiszen hogyha az megváltoztatná ezt a döntést, és azt mondaná, hát mégis csak az én ciklusom alatt fogja ezt elkezdeni a működését, és akkor legyek én, aki eldönti, hogy ezt ki csinálja, akkor majd lehet revolverezni a háttérből őket, hogy hát ez voltak éppen... Hát ez nagyon demokratikus dolog, hogy kritikát gyakoroljanak, de hogyha a következő parlamentnek kell az ebédet megfőzni, akkor hagy vásárolják ők meg a hozzávalókat. Igen, ez egy újabb eleme annak annak a folyamatnak, amelynek a végén én azt látom, hogy egyre mélyülnek a sebek mindkét oldalon. Tehát a fő aggodalmam az, hogy a nyugat-európaiak azt úgy gondolják, a nyugat-európaiak egy része, az eurokrácia úgy gondolja, és ez a magánéletben, a családi életben sem működik. Tehát az, hogy ők ez a szülők... Ez a kétütemű Európa? Hát, hogy ők a szülők, akik, ha az én pénzemből, amíg az én pénzemből élsz, addig csinálsz, amit én mondok, amíg az én házamban élsz. Ezt többször említettem, mert néha mi is erősítettük ebből a klub példával, miközben ez egy hibás. Nem teljesen így van, mert azért mi a piacokat adtunk be, a tudásunkat. Igen, de ez... Lehet, hogy mi ma részben összeszerelő munkások vagyunk, de azért mérnökök vagyunk. Tehát, Szolgáltam, csak Románia 4 millió embert szolgáltatott az európai nyugat-európai piac, a munkaerőt. És ezek nem a faluból jöttek, akik csak kapálni tudnak. Is, de mindenképpen a legaktívabb, hiszen falun is érnek aktív emberek, a legaktívabb, legrátermetebb. Nem megbántani akartam. Ezzel azt akartam mondani, hogy a kelet-közép-európai népesedésnek az iskolai végzettségei általában egy időben magasabbak voltak, még az átkos rendszerben is. Hát de ezt ők nem szokták, tehát ezekben a politikai vitákban ez mindig elsikkadt. Tehát ha megfigyeljük, olvassuk el figyelmesen a hangulatát ezeknek. Hát megyünk gerincesek egyenes háttal ülni. Erről beszélek, tehát itt nem koldusok vagyunk, akiknek hálásaknak kell lennünk, és a kucsmánkat... De egy Rotary klubban nem lehet, vagy egy szabadkömöves klubban másnak lenni, vagy a tagja vagy, és betartod a szabályokat, vagy nem vagy a tagja, aztán asztal a víz. Igen, ezzel is csínyán kell bánni, mert ha megint megnézzük azokat a szabályokat, rendkívül gumi értelmezések vannak. Tehát sokszor hivatkoznak az Európai Unió alapító szerződésében lévő szabályokat. Melyikre a római szerződésre? Nem, tehát elolvastam ezeket. Nagy általánosságok, amelyekben mindenki azt képzel, amit akar. Tehát, ez ott van az Európai Bíróság, lehet rágógumizni rajta, hogy ki mire gondolt, amikor ezt írta. És akkor eljutottunk oda, hogy már olyan nagy fokú a bizalmatlanság, hogy mennyire bízhatunk abban, hogy az Európai Bíróság nem
nem részrehajló. Tehát itt ezeket, ezt a fajta bizalmatlanságot... Szakértő úr azt akarja mondani, hogy tulajdonképpen ezt akkor le kell bontani és újraépíteni, vagy ad annyi kreditet nekik, hogy egyszerűen föl kell ébredjenek és gatyába rázzák magukat. Macron nem a mintaképen, de ha jól értem, akkor ő is most azt deklarálta ugyan nagyon pongyolan módon, hogy itt a Brexit, amit elcsesztünk, legalábbis ez az elmúlt kadencia nem lett volna szabad idejutni. A skandinávoknak állati nagy szabadságuk és nagy szájuk van, tehát rendbe kell hozni a dolgokat. Bírálóim azzal szoktak bírálni, hogy én a veszükbe is belekötök. Tehát ha egy szerződés, ha valamiben. Igen, én abban hiszek, hogy ne fogalmazunk pongyolán. Tehát Macron az egyik vezető hatalom, Európa egyik vezető hatalmának az elnöke nem fogalmazhat pongyolán. Nem mondhat olyan általánosságokat, amiből utána ők... A trónvesztett Merkelnek a hagyatékát szeretné kifényesíteni és megkapni. Innét folytatjuk legközelebb. Kedves nézőim, ezzel a beszélgetéssel, amit Páskán Zsolttal, a KKI szakértőjével, nem csak Románia, hanem Európa szakértővel folytattam, reggeli pirkadat műsorunk véget ért. Ezzel ezt a politikai műsort ma még megismételjük, aki lemaradt volna. Most előzetesek, majd pontosan 9 órakor következik a híradó. Tartsanak velük, ne felejtsék el, szeressenek minket, támogassanak minket. Pénzt még mindig nem kérünk, ha már alapítványunk van, már azt kérjük, hogy keltsék jó hírünket, és érezzék jól magunkat. Velem legközelebb a 7 órás vendégbe találkoznak. Lesz ma a Szabad Egyetem, zsidókról, nem zsidóknak, amit akarnak a világon, minden. Sok jó zene, érdekes beszélgetések. Tehát most jön a híradó, a viszontlátásra.